Utolsó 3 perc, fölkapja Lolo. Oké, mehetünk. Rajta! Ja, az első kör utolsó páros, hogy egy picit több szurkolás, most kéne meg egyet törögni. Aztán majd úgyis jön az elődönt, amikor már tombolni kell, akkor már kötelező lesz. Adunk vodkát. Jó csere! Oh! Jó! És mehet a passz, apukám. Három, 2, passz. Lement! Kedves közönség, az utolsó 1 percet meg végig tomboljuk, jó? Még nincs 1 perc, de már most is mehetem úgy. Utolsó perc, csere! Tehát ilyenkor tombolunk már! Utolsó perc, mindenkinek fél perc van, mindenkinek annyi jár. Nem tombolnak. Jé, bravo srácok, bravo! És az utolsó 30 másodperc. Nyomjuk meg közönség, nyomjuk meg, nincs sok hátra. Utolsó meccs. Nyomjuk, gyerekek. Oh! Igen. Nézd meg, itt van a taps a színpadon, azt kell követni. Taps. Oh! Szép kis lány. Headshot! És vége van. Köszönjük szépen az utolsó párosunknak, Budri Miklós.